Tiszed, ilyen pipa fogom földni. Valaki videózza már. Ja, jó. Hogy rúgna bele valaki egyet? De most csináld már azt, amikor neki mész a pan. Ajje, disznó. Ajjá, még öreg. Az az elkezdés oda, hogy jogos fogom. Hagyjad azt felteszem, hogy tudom. Nekem tetszik. Nekem tetszik a szánalma. Ez már szárnyalmas győztek. Mondja ezt a... Úgy csinálod, hogy neki mész a pan. Hát, maximum volt. Még máma felraklak, Csabi. Kettő is van. Rákulna! Ez a maximum, ja igen, tényleg most. Add hiszem, vissza. Na jó.